Egelszólát határában mintegy 400 hektárnyi szőlőültetvény található, közelfele egelszólári tulajdonban. Épp ezért a község számára az olasz rizling és az azt ünneplő fesztivál a község ünnepe is. A cél az, hogy az olasz rizling hírnevét növeljék, a bort a fogyasztók minél szélesebb körben megismerjék. Fönn vagyunk a borászati térképen az egelszóláti olasz rizlinggel, de én azt gondolom, hogy mint minden egyéb esetben, tehát itt sincs megállás, tehát mindenképpen ott kell, hogy legyünk, és én azt gondolom, hogy ez a rendezvény egy ilyen ezt a célt szolgálja. A 16. alkalommal megrendezett fesztivál fővédnöke, dr. Nyitrai Zsolt országgyűlési képviselő szerint ez a fehérbor a térség számára egy kitörési pont lehet. Azt gondolom, hogy mostanra egy országos hírű rendezvény nőtte ki magát. Abszolút közösség, teremtő erejű és egy hagyományőrző rendezvényről van szó, ahol fókuszban természetesen a település messzeföldön híres bora, az olasz rizling került. A fesztiválon minden évben főzőversenyt is hirdetnek, melyre ezúttal 8 csapat nevezett be hagyományos ételekkel. Készült többek között töltött káposzta, vörösboros, szürke marha pörkölt és bográcsgulyás is. A rendezvényen 12 borász nedűjét lehetett megkóstolni. Juhász Attila borász szerint a finom olasz rizling alapja a későn szüretelt, érett, jó minőségű szőlő, ezután minden a megfelelő technológián múlik. Én szerintem egy vegyes technológiával készített olasz rizling, amit reduktívan elkészítünk először tartályba, utána pedig még fahordóba is egy picit érleljük. Ez egy komplex, egy nagyon összetett, egy karakteres rizlingbort, szóláti rizlingbort eredményez. A jó ételek és a kiváló borok mellett szüreti felvonulás, szülőkoszorú megáldása, borlovagrend avatása és kulturális programok is várták a fesztivál résztvevőit.